Hú, jaj, hogy is így? Nem, ne csináld. Nem jó. Te anya, én szeretnék szerepelni a barátok közben. Tényleg? Na, akkor mondjál valamit. Tényleg? Tényleg. Meghallgat? Persze. Nem, inkább innen. Figyelj! Jó a hajam? Jó. Satyek nem zavar? Nem. Jó. Laci! Tudom, mi történt Zoltán cégével, amiről Miklós azt mondta, hogy Gézáé! Magdi anyus nem tűrni, hogy elmondjam Klaudiának, amitől Miklós tudott meg Cildáról. Fasza. Egész fasza.